Aki van Bori, az én barátnőm Bori. Vele minden nap történik valami. Úszik, játszik, kirándul, táncol, fut, sütni tanul. Örül neked, nyakadba borul. Meglát vele, minden jóra fordul. Hát itt jön Bori, az édes drága Bori. Minden nap csak újabb jót hoz. Hát itt van Bori. Bori. Bori közlekedik. Még piros. Most? Még várjunk. Miért? Meddig kell még várnunk? Mindjárt zöld lesz. Látod? Nézd, egy Maci, nem Teddy? Úgy megijedtem. De zöld volt a lámpa. És az autó meg is állt. Pirosnál megállj, zöldnél indulás. Igen, ez pontosan így van. De ajánlatos előbb alaposan körülnézni. Még akkor is, hogyha nekem zöld a lámpa. Igen, mindenképpen. Mindig nagyon óvatosan kell közlekedni. Elmondom Annának. Ő mindig olyan vadul biciklizik. Szia, Bori! Szia, Anna! Hú, majdnem elütöttem. Tudtad, hogy akkor is körül kell nézni, hogyha zöld a lámpa? Nem. És itt nincs is lámpa. Gyere, menjünk! Anya, megjött Anna! Örülök, hogy közlekedési lámpás színezőt hoztál. Ettől majd jobban meg fogjátok ismerni a jelzéseket. Aha, igen, de ezt szerintem elrontották. 3 kör van rajta. És nincs rajta ember. Mert az az autóké. Tényleg. A középső kör sárga. A gyalogosoknak miért nincs sárga lámpájuk, anya? Mert az autók gyorsabbak, mint a gyalogosok. Emiatt nehezebben állnak meg. A sárga lámpa jelzés mindjárt piros lesz. Meg kell állniuk. Kész van. Ez is. Indulhatunk? Igen, indulhatunk. Remek! Gyere, Anna! Ismerek minden közlekedési szabályt. Kérdezz ki! Hol mehetnek a járdán a gyerekek? Tudom. Hát bent, az úttestől jó távol. Pontosan. Passzolj ide! Miért nem lövöd már rá? Ez rossz passz volt. Én is kérdezek. Ez micsoda? Ez a... szegélykő. Nem. Ha? Miért? Részben igazad van. Nincs. Mert ez az állj meg kő. Nem szabad rálépni, hogyha a zebránál állunk. Nos, igazatok van. A járdaszegélynél meg kell állni. A zebránál balra, jobbra és megint balra nézünk. Melyik a bal oldal? Az. Igen? Igen, a bal kezemen hordom a barátság karkötőt. Nem zavar rajzolásnál. Aha. Na hát, jé! Én is így hordom. Akkor bal, jobb, bal. Mehetünk, egy autó se jön. Remek. Juhú! Most merre megyünk? Itt fogunk sétálni. Rendben. Most pedig menjünk át a túloldalra. Ha? Hogyan? Itt autók parkolnak. Átférünk köztük. Ez igaz, de nem látjuk jól a forgalmat. Nem látom az utat.
De halljuk, ha jön egy autó. Vigyázz, Bori! Ó. Hűha, majdnem elütött. Úgy bizony. A biciklisták is elüthetnek, mert nem hallani őket. Itt sosem fogunk átjutni. Dehogy nem, csak egy kicsit arrébb. Igen, ahol már nem parkolnak autók. Ott! Ott. Itt jó lesz. Átmehetünk. Egy kijelölt gyalogos átkelőhely jobb lenne. De ma nem a zebrán kelünk át. Ha? De jó. Bal, jobb, Bal. Várjunk, jön egy autó. Most már mehetünk. Állj! Jön autó? Most néztük meg. Igen, de bekanyarodott egy autó. Na, látjátok még? Ha? Hová tűnt az autó? Az autók gyorsan mennek, 1 perc alatt eltűnnek a szemünk elől. Nézd! Még nagyon messze van. Ez biztos? Jó gyorsan megy. Ezért kell mindig jól körülnézni. Akkor még egyszer. Bal, jobb, bal. Semmi. Jó. Bal, jobb, bal, jobb, bal, jobb. Jobb. Lányok! Hé, Ó. Nem is vettem észre. ezért kell mindig Mozi, csengetni. Én is szoktam. lassabban. Vigyázz, a póráz! Ó, Elnézést! Morzsinak ma nagyon sietős. Ne lángass már, Morzsi! Ó, ha? mindig jön valaki. Így van. A járdán is jól nyitva kell tartanunk a szemünket. Merre tovább? Nos, most jön az igazi izgalom. Ó, elromlott a lámpa. Itt egy rendőr irányítja a forgalmat. Figyeljétek, hogy mit csinál. Na, most már mehetünk. Nem nézhetnénk egy kicsit? De én is szeretném nézni. Rendben. Csak lépjünk egy kicsit hátrébb, hogy a forgalmat ne tartsuk fel. Nem fél vajon az autók között az úttest kellős közepén? Nem hiszem. A sárga mellénye messziről látszik, és a sípja hangja is jó erős. Intett. Mehetünk, ugye? Igen, mehetünk. Sok-sok dolgot tud a rendőr. Ha? Ha? Anya! Anya! Az autó feljött ide a járdára. Köszönöm! Igen, itt másfajta a járda burkolata. Ez itt egy kocsi felhajtó. De hát nem nézhetjük folyton a földet. Nem, de nem árt ébernek lenni. Ha valahol kaput, vagy garázsbeállót láttok, mint ami nálunk is van, nézzetek körül. Jaj, mindenhol nagy a forgalom. Igen, ez bizony igaz. Ó, Sokféle jármű közlekedik az utakon. egy autó, még egy autó, és egy kék robogó, meg egy biciklista. Teherautó. Ó, de büdös. Túl hangos és nagy volt. Itt fogunk átkelni, ugyanis direkt ide jöttünk. Egy meglepetés vár rátok. Egy meglepetés? Bizony. Vigyázzatok! A tűzoltóautónak elsőbbsége van, mert sietnie kell.
Nagyon óvatosnak kell lenni, ha meghalljátok a sziréna hangját. Értitek? Értettük. Jó. Most már zöld. Remek, át is mehetünk. Bal, jobb, bal, mehet. most. Ti már nagyon ügyesen közlekedtek. Nézzétek! Van fagyi. Nagyon tetszett a könyv. Mit adhatok? Ma kalandos napunk volt, és ti nagyon ügyesek voltatok. Mit szólnátok hozzá, ha ennénk egy nagy tölcsérfagyit? Jó lesz? Kisfiam, tessék. Szia! Szia! Hello, mit adhatok? Nézd csak! Jelzőlámpa. Zöld, sárga, piros. Én is, az azt kéred. anyukám is. Azonnal. Parancsolj. Egy neked, Köszönöm. és egy neked. Köszönöm. Szia! Szia! A Sziasztok. pirosnál megállj. A zöldnél indulás. De akkor se felejts el körülnézni. Magyar hangok. Pekár Adrien, Hámori Eszter, Berec Uwe, Gubányi György István. Magyar szöveg Friedrich Kati. Szerkesztő Horváth Ádám Márton. Hangmérnök Géci Levente. Szinkronrendező Gömöri V. István. A szinkront az MTVA megbízásából a Hangkép szinkroncsoport készítette.